Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható február hónapban? Egy ilyen nagy kirakás, egy ilyen havi jóslás megrendelhető nálam, akkor az személyes és passzol a te helyzetedre. A díjam 3500 forint, e-mailen keresztül megrendelhető. És most megtekintjük a képeket, mi várható február hónapban. A sarok kártyáknak mindig van egy nagyobb jelentősége, különösen az első kártyának, hiszen az utal a havi témára. Itt megjelennek az egerek. A kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ahol az egerek vannak, azok felfalnak valamit, és akkor az nincs ott. Tehát eltávolítanak valakit vagy valamit. Az egerekkel összefüggésben áll itt ez a kártya, a felhő és a hegy. A felhő utal olyan dolgokra, ami átláthatatlan. A hegy jelenthet hegyvidéket is, de szimbolizál gondokat, problémákat. Így szerencse lesz, hiszen az egerek eltávolítják mindkét kártyát, és akkor itt rendeződik, kitisztul valami. Amit az egerek még eltávolíthatnak, ez itt a horgony. A horgony jelenti egyrészt azt, ha biztonságban érzed magadat. Ha úgy gondolod, itt le tudok horgonyozni. De mivel az egerek ezt elveszik, akkor az azt jelenti, hogy február elején néha úgy érzed, hogy elveszíted a talajt a lábad alól. Amit a horgony még szimbolizál, az a munka és a hivatás. Az lehet, hogy itt lesznek munkahelyi változások, különösen ennél a férfinél, hiszen ő tekint ebbe az irányba. Ez lehet a lelki társad is, hogy elveszíti a munkáját, vagy lesznek változások, hiszen a gólyák utalnak a változásokra, és a gólyák alatt ez a gyermek jelenthet egy új kezdetet. Visszatérve az egerekre, amit az egerek még el tudnak távolítani, ezt jelenti ez a gyűrű, akkor az utalhat arra, hogy ő vállófélben van, vagy amit a gyűrű még jelentett, szerződések, vagy kapcsolatok. Ez most nem a megfelelő időpont erre, hiszen az egerek ezt elveszik, ott van a felhő is mellette, ami még jelentheti azt, hogy itt vannak még olyan dolgok, amit tisztázni kellene, tehát ez elcsúszik későbbre, mégpedig május hónapra, hiszen itt van alatta ez a virágcsokor, és utal a tavaszra, különösen május hónapra. A következő sarokkártyán látható ez a park, az jelentheti a természetet, hogy mozdulj kicsit ki, élvezd ezt, mert ez erőt ad neked, de amit ez a kártya még szimbolizál, ez a nyilvánosság. Te ott vagy a nyilvánosságon, mások észrevesznek téged, megkapod az elismerést, és ha egy hölgy vagy, akkor te ebbe az irányba tekintesz. Itt ez a hajó utal a reményre. Tehát megvan a remény arra, hogy megkapd ezt az elismerést. Amit a hajó még jelenthet, külföldi kapcsolatok, utazások, vagy egy belső út, egy spirituális terület. És itt ez a kála virág jelenti a tisztaságot, az ártatlanságot, itt kitisztul valami, a nap szintén erre utal. A lölomált kártyánál ez a kártya jelenti a szexuális kapcsolatokat is, az lehet egy utazásnál,
vagy a társad külföldi, vagy külföldön van, külföldön él. Hamarosan lesznek itt döntések, erre utalnak itt az utak. Nem csak nálad, hanem a lelki társadnál is, hiszen ő egy sorban van az utakkal, tehát ő is döntéseket fog hozni. És a hold azt jelenti, hogy itt érzelmekről van szó. A következő sarokkártyán van ez a ház, ami utalhat az otthonodra, a családra, a rokonokra. Itt valami rendeződik, itt a kutya azt jelzi, hogy vannak itt barátságok, vagy olyan barátias most a kapcsolat. Itt a négy levelű lóhere azt jelenti, ez szerencsét hoz. Nem csak ami az otthonodat, a családot illeti van itt ez a szerencse, hanem ami az anyagiakat illeti, hiszen ez a hal, illetve a halak jelentik a pénzügyi dolgokat, és itt van a szerencse, a nyeremény. Itt is tisztázódik, rendeződik valami az anyagiakat illetően. Itt ez a fa jelent egy bizonyos helyet, ahol úgy érzed, igen, itt le tudok gyökerezni. Ez adja a biztonság érzetét, az otthonodat, a családot illetően, és itt ez a medve jelzi az élet erőt. A fa jelenthet egészségügyi témákat is. Ha van valaki a családban, aki beteg, betegeskedik, akkor itt gyógyulás lesz. A múltban voltak itt beszélgetések, hiszen a madarak utalnak a kommunikációra. De itt volt egy rossz hír, vagy hazugság, erre utal a ravasz róka, és ez az ostor azt jelenti, ez fájt neked. De ez lezárul, mert itt van ez a kulcs, és te lezárod ezeket az emlékeket, vagy ezeket a kapcsolatokat. Ami a jövőt illeti, úgy február végén, március elején lesznek itt változások, és a kutya jelenti a barátságokat, vagy valaki barátságos veled szemben. Ez erőt ad számodra, és a kulcs jelenti, hogy nyitott vagy ezekre a kapcsolatokra, és itt megvan ez a gyógyító erő. A következő sarokkártyán látható ez a kasza, ami elvág valamit. Az lehet egy válás nála, hiszen ő egy sorban áll a kaszával, és ez a torony lehet egy bírósági ügy, itt vannak a szerződések, a dokumentumok, itt előre mennek a dolgok, és a csillagok jelzik az időt, a megfelelő időben, a megfelelő helyen lenni. Amit ez a kasza még jelenthet, hogy elvágja ezt a koporsót. A koporsó azt jelenteni itt most ennél a jóslásnál, hogy a szerelmi élet területén minden úgy megállt. És ez elmúlik, hiszen a kasza ezt eltávolítja, és itt előre mennek a dolgok, hiszen itt lesz mozgás. Ez kihat a sors utatokra, jelzi ez a kereszt, amikor a sors utatok kereszteződik, és az azt jelenti, hogy lesz találkozás, azon kívül döntések, mert ennél a kereszteződésnél elgondolkoztok mindketten azon, hogyan tovább, milyen irányba, és ez az új irány, ez a mozgás szerencsét hoz, hiszen a csillagképek a szerencsét is jelentik. Ha te egy férfi vagy, akkor itt vagy látható a képen. Ha viszont egy nő vagy, akkor itt vagy a képen. És akkor ez a férfi a te lelki társad. És ő megjelenik a gondolataidban, hiszen a feletted lévő kártyák utalnak a gondolatokra. Itt látható a kígyó, ez jelzi a megújulásokat.
vagy szexuális témákat, ugyanúgy, mint a kála virág, de ez a kígyó jelentheti a gyógyulást is. Lehet, hogy ez egy új terület számodra, ez a hivatásod, és ezt fogod tanulni, hiszen itt megjelenik a könyv. És ez a gyermek utalhat egy új kezdetre. Amit ez a kígyó még jelenthet, egy nő, aki megbántott téged vagy őt, itt voltak nehézségek, és akkor ez a gyermek jelentheti azt, hogy ennek a nőnek van gyermeke vagy gyermekei, és összefüggésben áll vele is. Lehet, hogy az ő ex-társnője. De itt még vannak hazugságok, hamisságok, nehézségek, ami téged még úgy foglalkoztat gondolatban. De a kígyó jelzi azt is, hogy itt lesz nálad gyógyulás, lesznek megújulások. Ő itt fent látható a képen, és az azt jelenti, fölötte nincsenek kártyák, pedig az mutatná a gondolatait. Az jelenti azt, hogy zárkózott, és nem engedi azt, hogy mások belelássanak az ő gondolataiba, terveibe. A könyv szintén erre utal, hiszen jelenti a zárkózottságot. Amit még a kártyák mutatnak, ha ő valamit szeretne változtatni a munkáján, akkor ne beszéljen a terveiről. És most megtekintjük az egyes heteket. Első hét február hónapban itt látható. Az egerek eltávolítják a felhőt, tehát az, ami még átláthatatlan volt számodra vagy számára, ez megváltozik. Itt lesz nála munkahelyi változás. Ez a torony utal bíróságra vagy hivatalos dolgokra. Itt lesz egy közlemény, de azért légy óvatos, hiszen itt van a közelben a ravasz róka, tehát vizsgáld át, hogy miről van konkrétan szó. Itt lesz mozgás, előre haladnak az események, itt a csillagok jelentik a szerencsét, és a kassa eltávolítja mindazt, amit a múltban valami megállt nálad, és úgy gondoltad, hogy ez nem megy tovább, itt lesz most egy változás. Második hét, február hónapban itt látható. Ha szeretnél aláírni egy szerződést, vagy keresel kapcsolatokat, az még túl korai. Várj május hónapig, mert jelenleg még itt valami átláthatatlan vagy nehéz, holott az egerek fognak segíteni ezt eltávolítani, de ez eltart még egy ideig. Itt lesznek újdonságok, vagy a gyermekek játszanak itt egy szerepet, itt van az anyai érzés. Ha én ezt a három kártyát itt összefűzöm, a gólyák utalnak egy kiskapa születésére, itt megjelenik a gyermek, és a hold jelenti az anyai érzelmeket, tehát lesz itt egy kiskapa születése a környezetedben, vagy nálad. Te fogsz valamit tanulni, ez számodra egy új kezdet, itt egészségügyi témákról van szó. A múltban volt valaki, aki megbántott téged, vagy hamis volt hozzád, de ez elmúlik. Itt lesznek sorsdöntő változások, a csillagok, ez a szív jelenti a szerencsét. Amit ez a koporsó még jelenthet, ilyen régi dolgok, vagy egy régi szerelem visszatér hozzád, vagy valaki gondol rád a múltból. Harmadik hét, február hónapban itt látható. Te megszépítesz valamit. Ez a kártya jelentheti a te nőiességedet, szépségedet is, és itt a nyilvánosság azt jelenti, hogy ezt mások észreveszik, bókolgatnak neked. Fontos döntéseket fogsz hozni. Itt ez a kígyó utalhat a megújulásokra, de egy rossz indulatú hölgyre is a háttérben. Ügyelj a beszélgetésekre, és figyelj oda, hogy kiben bízhatsz, kiben nem. Vedd kezedbe ezt a kulcsot, és használd.
azoktól búcsúzz el, akik megbántottak téged, tehát zárd le ezt a kaput, zárd le ezeket a kapcsolatokat. Vagy, ha valaki jóindulatú hozzád, és itt látható a barátságoknál a szerencse, akkor nyisd ki ezt a kaput, légy nyitott ezekre a barátságokra, mert ez ad számodra életerőt, és itt le tudsz gyökerezni, megbízhatsz benne. Utolsó hét, február hónapban itt látható. Itt tisztázódik valami, jelenti ez a virág és a nap is. Itt lesznek külföldi kapcsolatok, de jelenthet egy belső utat, egy spirituális területet is. Itt látható a nyilvánosság, tehát megkapod az elismerést. A pénzügyi dolgokat illetően szerencséd lesz, és az otthonodat, a családot illetően szintén. És még szeretnék mondani valamit az asztrológiát illetően. Február 1-én új hold van. Légy visszahúzódó. Meditálj valami felett. Milyen céljaid vannak? Hogy tudnád ezt elérni? Február 16-án teli hold van. Ez a teli hold megvilágít valamit, mi vagy kiáll itt a középpontban. Február 3-án Merkur bolygó megáll, utána előre haladnak az események. Különösen, ami a cselekvéseket illeti, vagy a kommunikációt. Február 4-én a Nap és Szaturnusz bolygó egy úgynevezett konjunkcióban áll, ami azt jelenti, együtt hatnak. A nap megvilágít valamit, szeretne valamit tisztázni, tisztán látni. Szaturnusz bolygónál lehetnek még korlátozások. De Szaturnusz bolygó az a sors bolygója, tehát kihat a sors utunkra, és itt rendeződik, tisztázódik valami, vagy mi tanulunk és tisztán látjuk a dolgokat. És én kívánok neked egy szép napot és egy szép február hónapot. Nagyon sok szeretettel, Dendera!